Újabb prózás műsorszám következik. A 7. C-osztály néhány tanulója kiegészülve egy fiatalabb diákkal a Bendegúz iskolába megy című bohózatot adják elő. Elmondásuk szerint a próbák nagyon jó hangulatban teltek, és nagyon hálásak Dávidné Veres Eleonóra, Varga Ildikó és Kecskés Lajosné tanárnőknek, akik felkészítették őket. A színpadon a 7. C. Nem hiába, hogy még csak kamasz vagyok, de nem is sikerült még nekem soha semmi. Pedig olyan fura és szomorú dolgok történtek velem, hogy ne tovább. Beszélték belőlem az emberek, hogy csuda gyerek vagyok, meg hogy akasztottak volna fel 2 napos koromban, mert nem lesz belőlem becsületes ember. Se így, se úgy. Anyámnak meg egyenesen azt javasolták, hogy tekerje ki a nyakam, inkább előbb, mint utóbb. Ha levelet kaptam volna, így címezték volna a számomra. A szép remény Bendegúznak, a Feketeses utcába, saját kezek közé. Ja, amúgy meg Bendegúz, mert ha ebből az iskolából is kirúgnak, hát Isten utca adja ütlek. Maga csak legyen egész nyugodt, édesanyám, nem csináltam én semmi rosszat. Nem olyan bából faragtak engem. Rökkent volt az apa, amiből téged faragtak Bendegúz. Áruld már el nekem, ha nem követtél el semmi zsiványságot, miért nem lepidek bennünket az osztályfőnökön? Nincs itt semmi zsiványság. Csak az osztályfőnök látni akar édesanyámat, meg a nevelőmet, a bakter. Bár ezt én sem értem, hogy azt a rusnyaim baját minek kellett ide rántani. Szép jó napot, Ilóka! Szervusz, Bendegúz! Adjon Isten baktedra! Hát azt a rusnyaim baját hol hagyta? Vagy te nem mer vele együtt mutatkozni? Micsoda? Mit mondtál? Hát ki nem téged, te akasztófára való! Szétlapítom a hátadat! De jártuk már nekem öreganyám! Öreganyádám neked a riska tehén! Még az is! Azt legalább kihajtanám legelni! Te az anyád, ne most azt! Elég legyen! Iskolában vagyunk. Tessék rendesen viselkedni, mert mindjárt felolvasom a házi rendet. Na még kafének, magának szenved nélkül eltartom, hogy 3 napig szenvedjenek. Lehet, hogy vakvagyok, de nem süket. Jó napot kívánok! Tessék helyet foglalni! Úgy gondolom, nem kell magyaráznom, miért hívottam be önöket, akik Bendegúz nevelésében valamilyen módon részt vettek. Csak nincs valami baj ezzel a jóra való gyerekkel. Hogy is lenne, ha csak az nem, hogy nem járt iskolába. Mostanáig, vagyis a félévi szünetig 504 igazolatlan órája volt. Az idei tanévben 1 napot töltött nálunk, de ez alatt az 1 nappal csak nem 0-ra amortizálta az intézmény. Mondtam én, hogy jó veszű gyereket. 1 nap alatt megtanult amortizálni. Hát igen, no Bendegúz, meséld el nekünk, hogy telt az az 1 napod, amit kegyeskedtél szerint társaságunkban tölteni. Hát... Nem volt semmi említésem méltó azon napon, ha csak az nem, hogy érkezésemkor elfelejtett egy ember a bejáratnál. Bendegúz, Na jó, a matek tanár úr volt. Bendegúz. Na jó, egy kicsit kilógott a lábam eleje, de hát honnan tudhatná az ember gyerek, hogy a matek tanár úr. Én csomnokára írva, ugye? Ha tudom, akkor eszembe sem jutott volna. Hát nem úgy neveltek engem, kérem. Tovább, Bendegúz, tovább. Na ezután már tényleg csak csicsuk dolgok történtek, mert ha a biológia tanár nem teszi az asztal szélére a mikroszkópot, a gépírás tanár időben figyelmeztet, hogy a diákok nagy része még nem is ismeri az anatómiát, az ez iránti érdeklődésüket nem lehet az internet oldalán frissíteni. Ha a földrajztanárnő, aki egyúttal az igazgatónő is, na ugye erre is időben kellett volna figyelmeztetni, felhívja a figyelmet, hogy a terepasztal bazi nehéz, és nem jó, hogy tetsző lenne a rögzítőjük. Elég! Mindez Bendegúz 8 órától 10 óra 35 percig tartó ténykedése. Úgy gondolom, nem kell bizonygatnom, hogy ezt a gyereket sürgősen másik iskolába kell iratni. És miért ilyen sürgős? Mert a falu önkormányzata sajnos nem áll olyan jól pénzügyileg, hogy új iskolát építsen meg. Túlzás? Bendegúz, miért szakítottad le a 19-es terem komplett világítását? Kérem, nem láttam a házrendben, hogy felhívják
házni. Akkor eszembe sem jutott volna, hát nem úgy neveltek engem, kérem. Mama, mit szól maga ehhez? Maga nevelte folyton folyvást ezt a gyereket? Nevelte azt a nagyradai sánta ördög. Minden sivárságot tőled tanult el. Hát de mama, hát engem is maga nevelt. Igen! Akkor most mondjatok a neveléseteket. Mind a kettőtök a ráfémek kis karrepetálás. Segítség, segítség, tettünk, segítség! Gyerünk már, segítünk! Hadd meg! Maganyanya velünk jön! Kell pedig elkíséri. Gyere, gyere, menjünk! Haszonsága menjen haza! Na fiam, mesélj, de mit akarsz csinálni? Hát most, hogy így kitisztult a bakterház, ezután előtt még érem, az iskola jó és rendes diákja leszek. Bepótolom a lemaradásom, és nem hiányzom többé soha